Horvátország, Franciaország, Montenegró, Olaszország és Szlovénia válogatott csapatai képviseltették magukat a 15. U21 tengeri horgászbotos csónakból történő világbajnokságon. A versenyt október 3-ától 11-ig rendezték meg a horvátországi Brač szigetén lévő Supetárban. A verseny megrendezésének a jogát ebben az évben az Arbun Horgász és Bulvár Egyesület kapta meg. Vrlo brzo smo osnovali organizacijski odbor sačinjen naravno od većinom članova kluba, ali isto tako i od stručnih ljudi sa strane. U ovih nekoliko, znači skoro 12-13 mjeseci uspjeli smo svaki detalj dovući do kraja i evo na kraju svjetskog prvenstva možemo reći da sve ono što smo radili u proteklih 1,5 dana da smo uspjeli napraviti. Mind az első tréningen és az azt követő versenynapokon is reggel 7 órakor gyülekeztek a csapatok a szupetári kikötőben. Itt kapták meg a versenyzők a csalikat, és itt várta őket az a 7 csónak is, amely kivitte őket Split és Supetár közé a tengerre. A versenyzők egy darab maximum 5 méter hosszú botot használhattak előkékkel, melyen 3 horog volt a megengedett. Az ólom súlyának minimum 30 grammosnak kellett lennie. A verseny dudaszóra vette kezdetét, és 5 órán át tartott. Robert Stermeszkitől, a verseny főbírójától megtudtuk, hogy a világbajnokságon minden a szabályok szerint történt, és a csapatkapitányok sem tettek semmilyen megjegyzést sem. A szabályzat értelmében a 15 cm-nél kisebb halakat vissza kell dobni a tengerbe. A többi számozott zsákokba került, majd következett a mérlegelés, ahol megtudtuk, hogy a versenyzők hány darab halat fogtak, mekkora volt a legnagyobb példány, és hogy összesen mennyi volt a kifogott hal súlya. A világbajnokságon összesen 3607 halat fogtak ki a versenyzők, a súlyuk összesen 226,5 kg volt. Ennek több mint egyharmadát, 1226 darab halat, mintegy 77 kg súlyban a horvát csapat fogott ki. Ez a mennyiség több, mint elég volt ahhoz, hogy a horvát válogatott elsöprő győzelmet arasson mind egyéni, mind pedig csapatversenyben. A világbajnok ebben az évben a zadari 21 éves Angelo Kosovic lett, második Dilan Mileta, míg a harmadik helyet Mauro Lukšić szerezte meg. Csapatversenyben is a horvátok remekeltek, őket követte az olasz, míg harmadik a szlovén válogatott lett. Zapravo ne treniram, nego više idem na ribe zato što volim ići na ribe i onda sam stalno na moru i to je kao trening. Bilo je, osvojili smo to što smo osvojili zato što smo doma, na svom terenu znamo taj ribolov i eto, lovili smo kako uvijek lovimo i to je to. A horvát és a második helyezett olasz csapat között a 3 versenynap alapján óriási 14-1 arányú különbség volt, ami azt jelenti, hogy 14-szer a horvátok fogtak több halat, míg az olaszok csupán egyszer. Nismo tražili gdje ima malo ribe da se uhvati 1-2 velike, nego smo išli upravo na to, jer smo znali da nas ne mogu protivnici pratiti u tome. Išli smo na jednu dinamiku, lovili smo ribu bukvu. Ona je u velikim jatima i može se jako puno uhvatiti. I treba metnuti tanke najlone i brzo raditi gore dole. To su dečki uspjeli i ulovili su svi preko 80 riba su uhvatili. The problem for us is that the weather is not the same than the competition, because during the training it's raining, lot of wind, okay, and the fish are not the same, okay. No boga, only arbun and donzella and sargo, and we never caught boga before. A horvátok új csúcsot is felállítottak a horvátországi világversenyen, ugyanis a bajnokság történetében még soha nem fordult elő, hogy az első 5 helyezést ugyanazon ország versenyzői szerezzék meg. In the past, the Croatian are already good. So now I think the Croatian have a good team for the step over. Because I mean to now there are 4 of them going by the adults. So when they have chance and good fishing, they can come in the selection for Croatian. A fiatal montenegrói csapat most a 4. helyen végzett, de ez nem szegte kedvüket, hiszen jövőre náluk lesz a világbajnokság. A Tivati Pagár Horgász Egyesület már elkezdte a verseny megszervezését, ahová 18 ország versenyzőit várják majd.